Na menjünk fel. Fel nem megyek, na. Ó, mi ez itt? Hoppá, jött valami gyerekek. Na, egy új csomag? Ó, már itt vannak amúgy a PG-tizen és pulcsik, meg a póló. A póló kicsit koszos, mert már rajtam volt. Bocsuk ki, vettem amúgy egy butterfly knife-ot, ez maradt meg belőle. Kibontva. Azért ez komoly! Azért ez komoly! Még egy is párda! Na, ne menj el! Halli mindenkinek, sziasztok, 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 én Dani vagyok, és íme itt egy következő videó. Csá, sziasztok, jó reggelt, nem, délutánt megint, igen, na. Szóval, szép délutánt mindenkinek, én Dani vagyok, és egy következő videó van itt. És most ebben a videóban szokásos napokat fogunk élni, meg ilyesmi. Viszont elsősorban el szeretném mondani, hogy itt a videó elején, hogy mindenféleképpen dobjatok egy lájkot, hogyha tetszik a videó, de hogyha nem, akkor nyugodtan diszlájkoljatok, ezt mindig elmondom. És sátok, hogy esetleg még tényleg még most, már tényleg nem sokáig, de még karácsonyig még tudtok magatoknak venni PG-tizedes terméket, a leírás elsősorban ott van még mindig a link, szóval hogyha tényleg most vesztek, akkor még meg tudjátok rendelni, ha később, akkor már lehetséges, hogy nem fog megjönni, szóval ezt mindenkinek a figyelmébe ajánlom, és hogyha szeretnétek még ilyen videókat látni, akkor kommenteljetek, és iratkozzatok fel, léci. Ennyi. Na, szóval, kezdjünk bele, igazából nem teljesen úgy lesz, ahogy mondtam ugye a videó elején, mert én a postaládámba kaptam egy eléggé érdekes üzenetet. Nem olvastam még el, de láttam, hogy kitől kaptam. Szóval ezért gondoltam, hogy ez a videó eléggé izgalmas lehet, hogyha valóban az igazi ő írta, aki írta, és nem kamu. És igen, itt van Kis. Kis nagyon sokan szeretitek. Szóval igen, ő itt Kis. Igaz, Kis? Hello! Szia! Mindegy, most nem tudom. Unatkozik. Na! Vegyünk ki kaját, mert az mindig is fontos. Itt a számítógépem. És nézzük akkor meg azt a postaládát, hogy mit kaptunk. Itt is van, üzenet, szerző, a Mikulás. Na vajon, de az a kérdés, hogy vajon tényleg a Mikulás írta, vagy csak átverés? De ez mindjárt kiderül. Kedves Dani, egy szívességet szeretnék kérni tőled. Elég nagy gondba vagyok, sajnos. Találkozzunk, ezt egy elért, na mindegy. Találkozzunk a hegyen, vigyázz, nehogy észrevegyen valaki. Okés, oké, menjünk a hegyre. Jól van, el kell jutnunk akkor úgy a hegyre, kis gondom, nem baj, hogyha észrevette, hogy elmegyek. A ők ott pancsikolnak a izébe, a szökőkútba, grac, mindegy. Jó, oké, szépen így, cselesem, fel kell, hello, megyek, fát vágni estére, mert hideg lesz, jaj, jaj, mennyi falusi. Hogyan ne vegyenek észre, rendben, hello, jaj, hogy van itt ennyi falusi, hogy ne vegyenek észre, ez lehetetlen. Na mindegy, jó, oké. Mindegy, mondjuk azt, hogy nem vettek észre. Oké, király, akkor mászunk fel a hegyre. Ez itt a, az a hegy, amiről beszél. Legalábbis hát, ja. Nagyon más hegy nincs itt a közelben, szóval csak ez lehet. Istenem. Na jó van, megkérdem az... Aj, már! Nem bírok hegyre mászni, nem már! Na jó, nagyon-nagyon szerencsétlen vagyok. Várjatok, mindjárt meg lesz, nem érdekel, most már felásom inkább magamat. Jó, így. Így, ni. Miért vagyok ilyen béna? Miért vagyok ilyen béna? Jó, oké, megvan végre. Nagyon jó. Oké, és na nézzük! Merre van a... Ó, ott van! Ott van a Mikulás, már ott vár rám. Jövök! Jövök, bro! Jövök, bro! Csácsá, hello! Szia! Jövök! Hello! Hello, Mikulás! Szia! Rég találkoztunk! Csácsá! Szia, Mikulás! Na, mondjad! Ide hívtál engem, hogy elvileg van valami ezért rég, hát igen. Ide hívtál engem, kell amúgy sült sertés szelet, mondjuk tudom, hogy te a csokit szereted meg ilyenek, de mindegy, most remélem ezzel is beléred, beéred. Na! Mikulás, kekszet és tejet. Nincsen, bocsi, de mindegy, majd legközelebb hozok. Na, mondjad Mikulás, mit szeretnél tőlem? Mi az a nagyon-nagyon fontos dolog, amiben kéne segítenem? Tehát, ja, az üzenetbe leírtad, hogy valami nagy gondba vagy. Annyi lenne a probléma, hogy a faluban, igen. Mi lenne a probléma a faluban? Nincs semmi probléma úgy pillanatnyilag a faluban. De gondolom, hogy meg fogsz engem kérni valamire, mert általában a karakterek mindig meg szoktak kérni. Nem biztos, hogy el tudom vinni az ajándékokat. Ó, hát ez nem jó. Az nagyon-nagyon nem jó. És van egy olyan érzés, hogy nekem kéne akkor kivinnem, igaz? De hát, nem tudom, ez így valahogy nekem ebből csak így ezt tud leesni. Tehát, hogy...
Ez mi az? Azért, vagy ezért, nagyon, nagyon hosszan írott, hallod? Mikulás, légy egy kicsit rövidebben. Nagyon izé, tehát olyan, mert több millió kilométeres, igen. Igen. Helyre kell mennem. Oké, okay, értem, jó, rendben, akkor figyelj, segítek, legalábbis hát ja, akkor kiosztom én a ajándékokat, gondolom. Hogyha megkérsz rá. Annyi lenne a dolgot, ha megteszed. Mondjad nyugodtan, Mikulás, figyelj, én izgalmas videót akarok csinálni, és nem olyat, amiben 3 percig olvasok, szóval röviden, tömören mondd el, és én megyek is és csinálom. Biztos vagyok benne, hogy csöndben berakod az ajándékokat. Oké, csöndben berakom az ajándékokat, gondolom úgy, ahogy te szoktad, jó? Értem? Úristen. Úristen. Jaj, mennyi cucc. Ilyen sok ajándékot hozol? Wow. Ez sok. Úristen. Ez mind ajándék? Wow. Oké, rendben, köszönjük a falu nevében. Ebből 3-at magadnál tartatsz. Ó, kösz, kedves vagy. Na, jó, rendben, Mikulás, akkor melyek is szétosztom. És boldog karácsonyt, na, mennem kell. Oké, boldog karácsonyt, boldog Mikulást. Az igen, oké, elment, mindegy. Jó, rendben, srácok, akkor ki kell osztanunk? Oké, én vagyok most a Mikulás, majdnem. De én vagyok a Mikulás segédje, aki most bepótolja a teendőit. Szóval szépen kiosszuk az ajándékat, úgyhogy ne vegyen senki észre. Tárarárará, tárarárárá, hello, hello, szia, tárarárárárárárá. Oké, gyerünk. Tü-tü-tü-tü-tü. Na gyerünk, oké, ide berakunk egyszer 64-et, jó. La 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 la. Oké, ide neki is berakunk, jó. Hú-hú, ho-ho, oké, királyság, ho-ho-ho. Boldog karácsonyt, ho-ho-ho. Minden izé. Amúgy nem kéne feltűnősködnöm, de mindegy. Hello, én csak jöttem takarítani, meg ilyenek, mindegy, jó. Az a gond, hogy nem tudom, hogy próbálok így nem feltűnő lenni, de jó, mindegy, most már tényleg átmegyek ninja. Nézzétek meg és nézz engem. Átmegyek ninja üzemmódba. Ők ott még tovább úszkálnak. Nagyon jó, így is van. Királyság, mindenhol szétosztjuk a dolgokat, csak tényleg nem kéne, hogy pezsgőfürdő, úgy van, igen, pezsgőfürdő. Tényleg nem kéne, hogy észrevegyenek srácok, szóval okosan kéne ezt csinálni, a kovács azért sokunk be cuccokat szerintem. Ott tökéletes lesz neki. Nagyon jó, oké. Amúgy szerintem bőven szét tudjuk szerintem így osztogatni a dolgokat, nem leszünk ezzel problémában. Csak hát azzal kell vigyázni, hogy nehogy valamelyik falusi ugye hát otthon legyen, és akkor eléggé ráfázunk, vagy nem tudom, hát maximum lepévépézzük, vagy nem tudom. De mindegy, én nagyon-nagyon kedves vagyok, és segítek a Mikulásnak szét osztogatni az összes ajándékot. Mondjuk, nem tudom, hogy mennyi van, és hát sok van, oké, de remélem, hogy elég lesz, de szerintem elég lesz, nem? Hát biztos, hogy elég lesz, azért rengeteg van. Na, olyaj, hello, szia, felnézek a padlásra, ha nem gond, jó, mert láttam itt valamit, szia. Jó van, hát akkor én ide rakom, ez is úgy jó. Hello, eltűnt. Ott egy csótány, aha, igen, jó, oké, hello, jaj, ez egy kicsit érdekes volt, mindegy. Oké, ez a következő. Nagyon jó. Oké, srácok, amúgy tök jól haladunk. Ó, kisnek is kéne adni. Adjunk már kisnek is. Szia, kis! Hello! Majd, várjál. Ígyni. Jó, oké. Woof, szia! Jó, oké, ide kirakunk ilyet. Ha, majd holnap reggel majd néz ki a kertbe, ott van valami meglepi. Na, oké, csak nem néz ki. Woof, woof. Jól van. Na, gyere, jó van. Oké, és rakunk akkor beszéltem így ide is. Nagyon jó. Hát srácok, igazából csak rejtegetnünk kell el cuccokat, nagyon semmi extra dolog nincsen. Egy ilyen átlagos, ilyen mikulásos dolog. Szóval ja, nagyjából így ennyi, jól van. Gyors kajáljunk, mert azért kezd kifogyni a kajám is, jó Istenem. Hú, azért eléggé király, vagyis hát nem király, de olyan... Hát, nem mondom, hogy nagyon megerőltető, de azért nem annyira túlságosan izgalmas munkája van a Mikulásnak, mert azért tényleg mindenkinek így a házát szétpakolni ilyen gyémánt tömbökkel, meg mindennel folyamatosan ide raktam le. Ah, ide raktam le. Meg vagyok? Kész vagyok, srácok? Szerintem meg vagyok. Na, oké, király, végezzük, akkor többit szerintem megtartom, vagy nem tudom, majd ha jön, akkor majd visszaadom neki. Akkor azt, én addig ideig lerakom, aztán majd Max, hogyha elkéri, akkor visszaadom, hogyha nem kell neki, akkor meg nem. Ja, jól van, srácok, szerintem kiosztottuk az összes ajándékot. Kis, te is majd megnézheted a csúszszuper ajándékodat majd kint, de az majd később kiderült. Hát srácok,
Köszönöm szépen, hogy itt voltunk ebben a videóban, wuff. És ja, hogy tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornám, nyomjatok meg a csengőt, csekkoljátok le a többi csatornámat, írtok kommentet, meg minden ilyesmi, és találkozom legközelebb, és még egyszer köszépen. Sziasztok!